Csináljunk kabarét, a kabaré az nagyszerű dolog. Jobb, mint a nevetés, nincs is talán, amíg a föld forog. Most éppen kabarét, új kabarét, recseg a készülék. Hallgatják ifjak, és ugyebár hallják a vészülék. A pesti kabarét, viccek festítik, mint bort a buborék. A szól a rádió, a kabarét áridó, csak neves, hogy hús sose lehet. Kedves közönségünk, kedves hallgatóink, a Rádió Kabaré Színházának novemberi bemutatóját közvetítjük a 6-os stúdióból. Hallgatóink, kedves közönség, a szóvivés nem jelenthet szófecsérlést. Példamutató tömörséggel már is megkezdjük műsorunkat. Ez volt a nyitókonferenc. Rózsa Sándor a csárdában feszel, a néző a tévé előtt kesereg, kocsmáros nébort ide az asztalra, a kritikust állítsa kis tárgyára. Kapláros nébort ide az asztalra, a kritikust állítsa kis tárgyára. A Rádió Kabaré Színháza bemutatja a televízió nyomán készült Citerás Bötyárok című folytatásos kabarévízióját. Második, befejező rész. Emlékeztetőül felidézzük az első rész cselekményét. Nem történt semmi? A második részben ugyanez folytatódik, majd pánikszerűen befejeződik. Szervusz Mikös! Szervusz Sömögyi! Ide hallgass Mikös, utoljára mondom, a nevömet azt ne mondd ki. Aztán miért? Nem szeretem. Jól van, no, nem mondom ki. Ide figyelj, Sömögy! Hallod, de ki ne mond, a nevömme agyoncsapla. Jól van, na, csak azt szeretném mondani, Sömögy... Utoljára mondom, a szádra ne vöd a nevömet. Nem veszem. De hát mondjad meg, miért ne vögyem? Hát megmondom, mert magam akarok rágyűnni. Mondd, Mikes, vöttél luvat? Nem luvat vettem, gorillát. A is állat. Mi a növe? Magilla gorilla. Nem Mikös? Szögeden Mikös. Palolcosan Magilla. No és franciául? Mögré. Te Mikös, észrevetted, hogy a szögedi nemesök mindig csak isznak meg össznek? Töhötik, reprezentációból teszik. Azt tudod-e, hogy mit össznek? Szögedi szöndvicset. A meg micsoda? Hát 2 perzekútor között egy betyár. Mondd csak, Mikös, nem vagy te beteg? A sápadt az orcád. Orvoshoz nem megyök. Fiúsz? Elővigyázatbú. Mert a Rózsa Sándorba is bemondták, hogy egy doktor szíven szúrt egy halottnak vélt jányt. Mert kétségbe vonták a diagnózisát. Volt neki diagnózisa? Volt. Tehetős ember mögszette magát. Hát ne priváti menj, az ösztékába menj. Voltam, de engem is szívön akartak szúrni. Ha nem jóját, azt hogy jöttél rá? Hát a doktor elővett egy hosszú tűt, a háta mögé lépett, és azt mondta, hajoljak előre. Azt nem hajoltál? Volt is eszembe. Akkor tudom, mit csináltál? Sötéten néztél magad elé, mert a nagyon félelmetes a Rózsa Sándorba is. Nem néztem én, elfutottam, mint a ráffali a miskárolás elől.
De veled mi van? Újság. Békerülök a városhó. A városi méneshő? Nem a méneshő, a városhó. Azt mit kell ott csinálni? Hát most még semmit. De ha leesik az első hó, jelentkeznem kell a plakáton megadott helyön. Azt, ha jelentkeztél, mit fogsz csinálni? Semmit. Azután sem? Azután se, csak jelentkezem. Azt megvárom, míg begyűn a tavasz. Akkor veszem a pénzt és fölkészülök. Azt mire? Hát a következő tílre. Ravasz ember vagy te Sömögyi, hanem a fehér népeknél mégis nekem van szerencsém. Azt tudom, mert hogy minden jány tetszik neked. Nekem csak egy tetszik, de az igen tetszik. Ki is néztem magamnak, a Julist. A Veszelka Julist? Nem a Kudlik Julist. Híja nem jóját, ezért csúfát összlek, mint a Rúzsa Sándor a perzekutorokat. Aztán hogyan? Ha elaluszol, teszök a bajúszodra. Mit teszel? Bogáncsot. Akkor megverekszünk. Erős ember vagy? Mint a bival. Nézzél rám. Mondjuk, el tudsz tépni egy kötőféket? Attól függ. Ha magyar kötőfék, akkor igen. Hanem képzel csak, mi történt velem. Megyek a luvamon a pusztán. Egyszer csak elém ugrik egy gyalogos vínember. Beletapostam a kötőfékbe, de már késő volt. Ott perzekútor volt a környéken? Volt, mindjárt meg is lehöltötött. Azt mit lehöltél? Én csak pálinkát, hanem a gyalogos a lölkit. De mondd csak, Sömögyi, szoktál te citerázni? Hát, minden este. Azt hun citeráz, fogadóba? Ott hun. A központi fűtőtest mellett. Mert hogy igen hideg van odahaza. Hát mit csinál a fűtő? Nem tüzel? Hát nem szuka ő, hogy tüzeljen. Nézi a tévét. Mert a mindenre hajlandó, csak dolgozni ne kelljen. Te babfics! Te nem is tudod, mi a citera, a hangszer. Emit van-e a citerással? Bekérődtem, mert hogy igen jó kedvem van, hát a citera. No, mit pöngessen? Hát, Strangers in the night. a nem idevalósi, azt csak citerázza el a bonanza. Nekem azt járt, hogy esik eső, szép csöndesen, seperő. Rúzsa Sándor a csárdában feszelő. Nóta, állj! Mit nem csinál az a hímpellér? Feszelőg. Ha meg mi a csuda? Valami tevékenység. Hát lehet, hogy nem is feszelőg, hanem föszölög. Antú jobb. Azt biztos? Hát valami hasonlót csinál, a biztos. Nem írtettem pontosan. De Miklós, én megkérdezem neked a tévésektől, hogy mit csinál a Rúzsa Sándor a csárdába? Isten mönts, hogy megkérdezzed. Hát oda a szórakozásom. Minden folytatásnál abban reménykedem, hogy egyszer megírtam végre, mit csinál a Rúzsa Sándor a nóta végén. De te még mindig nem énekelted el a nótádat. Ha lenne is, akkor se énekelném el.
Azt miért vonakodsz? Szígyeled magad? Inkább csak fílök, hogy elhúzzák a nótánkat. A citerás? A kritikás. Mert hogy a múltkori kabaré után is megbotoztak csúful. Ráhúztak a deresre. Akkor már tudom, mi a nótád. Citerás, azt pönges neki, deres már a határ.